Elkészült a Ne Felejts pihenőpark második tavának kialakítása. A lakatos lakótelep szomszédságában található zöld terület rendezését már évtizedek óta szorgalmazták az ott lakók. Hát az a tó tele volt iszappal, tele volt szeméttel és náddal be volt nőve, úgyhogy itt élőlény nem nagyon volt akkor már. Kacsák is éppen csak hogy teltek, csupa kosz, piszok, szemét. Az autógumitól kezdve az alkatrészig minden volt a tóba. 600 teherautónyi iszap és több konténernyi szemét elszállítása után kezdődött meg a tavak partszakaszainak kiépítése. A két tó között hamarosan majd egy fahíd ível át. Néhány napja vonultak le a gépek, és egy újabb kb. 1800 négyzetméteres vízfelületet alakítottak ki, ahonnan körülbelül ugyancsak egy 3000 köbméternyi iszapot vett ki a kivitelező, valamint elkészült a itt lévő élőlényeknek, főleg a kacsáknak az áttelelő rész, ami a tó kezdeténél található kis nádast jelenti. Az önkormányzatban már tervezik a park végleges arculatát. A nyugati oldalon található csővezetéket egy zöld takarófallal láthatatlanná teszik. Több erdei fa ültetése mellett a füvesítés sem marad el. A lakók már várják a tavaszi átadást. Legyenek sétáló helyek, legyen pad, pihenőpad, esetleg ilyen kempingezni vagy piknikezni való kis hely legyen kialakítva, ahol tényleg kijöhetnek nyáron a fiatalok, az idősebbek, és pihenni tudnak hétvégén, beszélgetni, esetleg kártyázni, sakkozni. A tavaly megkezdett beruházás célja egy komplex, szabadidőpark létrehozása a lakatos lakótelep szomszédságában. Egy normális kutyafuttató, az mindenképpen terve van, a közvilágítás további kiépítése a tónak a túlsó felénél, térfigyelőkamera, street workout pálya és egy Margit-szigetet megszégyenítő futópályát is nagyon szeretnénk. A Ne Felejts pihenőpark első két tava után várhatóan a keleti oldalon fekvő harmadik tó kivitelezése is megkezdődik jövőre.